azt szeretném kérni, hogy ne legyen veszekedés. Én azt szeretném, ha boldogság. Hatszor 77-szer, egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször, hatszor, 77-szer. Az ebédnél a Jancsi vicceket mesél. Nevettünk és ráborultak kőzelé. Nekem a Jancsiból már éneklé. Egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször, hatszor, 77-szer. Egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször, hatszor, 77-szer. Ha reggel van, mindenki a fürdőben van. Kizártak és mások miatt kések el, de az iskolában sem senkit sem érdekel. Egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször, hatszor, 77-szer. Egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször, hatszor, 77-szer. A cimborát életlen gyomországon vágy. Nem kell, hogy kamatostól visszaad, próbáld meg visszafogni önmagad. Egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször, hatszor, 77-szer. Egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször, hatszor, 77-szer. Hát megbocsáss, erre tanít Szentiás. Ha jól figyeltél, elmondott az életünk, és így szeretnénk végigélni életünk. Köszönjük szépen! Megmondjuk is műsorunk. Köszönjük szépen a gyermekek szolgálatát és műsorát. Folyton eszembe jutó emlék és sokasága viázik. Sok szeretettel gondolok az akkori kedves arcokra, mindig családias és belsőséges közösségre, az együtt munkálkodás örömeire, nagyszerű gyülekezeti napokra, ahol az ige mellett önfeláldozó asszonyok jóvoltából palacsinta vagy épp halászlé került a sokaságnak. De mindig nagy melegség járja át szívemet, akkor is, ha a templomra gondolok. Erre a szép, arányos, falaival, formájával, színeivel és berendezéseivel is prédikáló épületre. Már amikor megáll előtte az ember, akkor is érzi Isten hívogató. Következtek az úgynevezett betelepítések. Az egyházmegye más területére, ugye németajkú telepeseket telepítettek be, viszont ezen a részen a Tolna-németi, Sászentőrinci evangélikus részekre a hitüket megtartani kiváló kisalföldi evangélikusok költöztek, minden valószínűség szerint az én őseim köztük voltak néhányan, azért mondom ezt most bátran. Van nyom a Sászentőrincen az anyakönyvekre. Akkor kerültek ide, aztán 1805-ben Tolna-németiben már ágostai hitvallású evangélikus bejegyzések vannak az anyakönyv. Tehát azóta tulajdonképpen az első anyakönyvi bejegyzés 1805-ben volt. Gyönyörűen gazdagodott a Tolna-németi gyülekezet, lélekszálnak csúcspontja a 40-es években volt, amikor 770 fő evangélikus volt a településen. Megjegyezni kívánom, hogy akkor a település közel 2500 lakosú volt, ma pedig, illetve 2001-ben a 10 éve ezelőtti népszámlálásnál ennek több mint felével csökkent, 1200 valahány fő. Teljesen fölháborodik,
mert a híveknek csak egyharmada jár, tehát a lakosságnak, a katolikus lakosságnak csak egyharmada jár a templomba, mert ott is elhangzott, amit Esperes úr is említett, hogy én otthon is tudok imádkozni. Ugye elkezdtem gondolkodni, hogy a 153 könyvnek egyharmada. Köszönjük szavait, és hadd kérjem meg most Simon János, római katolikus lelkész testvéremet, hogy szóljon hozzá néhány szót. Együtt lesznek az én nevemben, ott leszek közöttem. Ezt az együttlétet kérjük továbbra is, és gratulálunk a 200 esztendőre, hogy olyan szép templom volt. Igen, valóban. A köszöntés jól tükrözi, erős vár, szép, és még szép vár is, ahogy összejönnek. Elsősorban mi Isten magát, a mi erősségünk, a reménységünk. Ez a reménység maradjon meg. Igaz, nem lehetett ott sátorzni és ott maradni, vagy újra és újra el kell menni a templomba gazdag emberek közé, de vinni azt, amit itt kaptunk, amit a templomban magunkhoz vettünk, megkapunk Isten igéjét, tanítását. Ezt kérem továbbra is, sok-sok örömet, gyermek ebből a házból, Isten házából, az ő erős várából. Köszönöm. Gratulálok is további kényelmet, teljes szolgálatot és gyülekezeti életet kívánok. Ugye 35 évvel ezelőtt közel 300 éve volt még. Hányan vannak a régiek közül? Az Ácsok, a Benkők, a Győriek, a Duskák, a Fábiánok és akár dédapámat említem, és az ő nevét a Tótok közül. Hova lettek? Mivé lettek? Esperes úr közösségről beszélt, eszembe jut az, hogy egykori esperesi látogatásai során, amikor esetleg polgármester Jensző szól hozzá köszöntött, akkor nem egyházközségről beszélt, hanem egyház közösségről. Szokhat felügyelők is, hogy Kisalföldről, Sokoróaljáról jöttek ide annak idején. Az emberek már Németh Zoltán arról beszélt, hogy kurucokli gyülekezet volt ez, mindig egy kissé nehéz gyülekezet, nehezen lehetett velük boldogulni, de aki megszerettek, elfogadtak, és itt akár Összegyékmondra gondolok, nem ment el Sárszentőrinc kedvéért sem ebből a gyülekezetből. Már úgy lenne, kívánom az Úristen adja azt, hogy az, akik itt vannak, akik ide járnak, fiatal lelkész kollégák, megérezzék azt a szeretetet, hogy jó itt lenni. És ez a gyülekezet él, és élni is akar Krisztus által. De még valami, ne haragudjanak, még valamit befejezem, mert öregkapként miközben beszélek, egy valakiről nem szabad megfelelkezni, szó volt az előbb is. Győri József felügyelőről, aki hosszú évtizedekig volt a gyülekezet felügyelője, és akkor 70-es évek közepén, ugye itt voltam, sokszor, de sokszor előfordult, hogy jött feleségével, Irékével, jött a 3 fiúval, és ővele igazán meg lehetett beszélni minden, rengeteget segített, és hálás voltam akkor is, és azóta is neki. Elment, előttünk ment, az Úristen adja, és hiszem azt, hogy ő ott már nála van. Isten áldja gyülekezetet. Köszönjük szépen, és hadd kérjem meg, hogy a formális kollégámat, Akik előjáróitok az Úrban, és intenek titeket, és munkájukért nagyon becsüljétek őket. Éljetek egymással békességben. Kérünk titeket, testvéreink, intsétek a tétlenkedőket.
Bíztassátok a bátortalanokat, karoljátok fel az erőtleneket, legyetek türelmesek mindenkihez, vigyázzatok, hogy senki se fizessen a rosszért rosszal, hanem törekedjetek mindenkor a jóra, egymás iránt és mindenki iránt. A lelket ne oltsátok ki, a profétálást ne vessétek meg, de mindent vizsgáljatok meg, a jót tartsátok meg, a gonosz minden fajtájától tartózkodjatok. Amen. Ezzel köszönöm benneteket is. Jegyezzék. Köszönöm. Az Úr Jézus Krisztusban. Evangélikus gyülekezetünk alapításától eltelt közel 200, ugye akkor közel 200 év, tehát 2007-ben írja ezt a térjen. Az anyakönyvek, jegyzőkönyveket átnézve Isten iránti hála és köszönet ébred bennünk. A török pusztítás után itt megtelepedett elődeink gyülekezetté formálódtak. Tanítót, igehirdetőt hívtak, iskolát, templomot építettek, megélték hitüket, és igyekeztek gyermekeiket is nemzedékről nemzedékre hitben nevelni. Mindnyájan örülhetünk annak, hogy az elmúlt években lehetőségünk volt templomunk külső és belső felújítására. Az örök életre jutáshoz azonban ma sincs más út, mint az Úr Jézus Krisztus megismerése és általa az Istennel való megbékélés. Erre segítsen minket a Szentlélek Úristen. Szeretnénk, ha gyülekezetünk újra élő, egymást is segítő, megbecsülő közösség lenne. Ha tagjaink kihasználnák az Isten kegyelméből kapott lehetőségeket. Szeretnénk, ha minden olyan testvérünk, akit valamikor megkereszteltünk, újra bekapcsolódna a gyülekezet életébe. Aki el tud jönni a templomba, jöjjön, hallgassa az igét, éljen az úrvacsorával, hozza el családtagjait is. Aki egészségi állapota miatt nem tud jönni, kérje a lelkész vagy a presbiterek látogatását. Készüljünk az ünnepekre testben, lélekben együtt, imádságban, buzdítással, dicséretekkel, egymásnak a felkeresésével. Milyen jó lenne, ha lelkészünk érezné, hogy igényeljük a jelenlétét, a szolgálatát, és vasárnaponként összegyülekeznénk Isten tiszteletre, egy hétköznap este pedig bibliaórára, hogy együtt lehessünk. Másik írásának a végét olvasom.